Valóban veszélyben van Budajenő és Telkinek is az ivóvize? Hát képzeljétek el, hogy 10 nappal ezelőtt megtalált engem egy elég komoly videó, ami nagyon megérintett, és utána nyomoztam, hogy mi történik a Vértesben. A Cica-homok bányatót elkezdték rekultiválni, és oda különböző anyagokat beszállítani, már több mint 45 000 tonnát oda szállítottak, és van ott egy természetvédelmi szakmérnök, a Kárpáti Tímea, aki felkarolta úgymond ezt az ügyet, és hát sajnos nagyon aggasztó dolgokat találtak, és akkreditált méréseket is végeztek, és hát nehézfém szennyezéstől kezdve különböző vegyi anyagok, amik betegségeket okozhatnak, ilyeneket találtak a karstvíz fölötti rétegbe. Nem szeretnék pánikot kelteni bennetek, pont azért nyomoztam utána, és ez a videó arról fog szólni, hogy mi az, amiket tudhatunk a dologról, viszont nem is szeretném azt, hogy ez elsikadjon, vagy csak legyintsünk rá, hanem igenis vegyük komolyan. Mi Budajenőn és Telkén, akár ugye az a víz, amiben fürdünk, vagy amiből iszunk, vagy a levest főzzük, azt a tatabányai 16/A kútból kapjuk, onnan osztódik el, és oda pedig a vértesi nagyon-nagyon tiszta és nagyon jó minőségű ivóvíz adja. Ugye nem véletlenül mondják azt, hogy kemény a víz, mert ott a karszétekbe beleoldódnak az ásványok. Na de az elmúlt években az történt, hogy sajnálatos módon veszélyes anyagok kerülhettek ki, akár a Pénzespatakba, ott a vértesi különböző területeken ezeket ki is mértek. Ha megnézitek a videót, akkor erről mindegyikről tájékoztatást is kaphattok. Ez a videó csak egy rövid kivonat, ez azért van, hogy valamilyen szinten meglegyen az alapozottsága annak, hogy miről van szó. A hosszabb videót azt majd a hozzászólásokban fogjátok megtalálni. Azért gondoltam, hogy csinálok erről külön egy ilyen kis tájékoztató videót, mert én beszéltem több emberrel is, aki itt Budajenőn és Telkén lakik, és nem nagyon tudtak erről, pedig ez a tatabányai elosztó, ez ugye 62 települést érint, és 250 000 embernek az ivóvizét érinti. Nagyon sok település, aki környékünk van, hogy beletartozik, és hát Budajenő, Telk is beletartozik. Tehát azt gondolom, hogy egyrészt saját magunk miatt is, meg a saját egészségünk miatt is fontos, hogy ezzel foglalkozzunk, másrészt pedig ugye az ökológia miatt is, mert azok a folyamatok, amik ott elindultak egy Natura 2000-es természetvédelmi területen, azok nem nagyon megengedettek, és hát amúgy is állampolgári kötelességünk, ugye a jogszabályok szerint, hogyha olyan dolgot észlelünk, ami veszélyeztetheti mások egészségét vagy a természetet, akkor az ellen érdemes fellépni. És hát ezáltal én hívlak is titeket egyrészt arra, hogy tájékozódjatok, tehát nézzetek utána a Cica-homok bányatónak a különböző most elérhető videóiról, illetve Kárpáti Tímea, aki természetvédelmi szakmérnökként a szakmát képviselve ugye nyomozott ennek az ügynek utána, nagyon sok videót találhatok a YouTube-on, nézzétek meg ezt a videót, és én arra gondoltam, hogy azt is lehetne, hogy összejövünk egyfajta fórum vagy valamilyen beszélgetésbe, hogy mi hogyan tudunk ebbe bekapcsolódni. Ugye tavaly novemberben leállt a nagyon veszélyes anyagoknak, 45 000 tonnát lepakoltak már sajnos, de le tudták állítani. Ez annak volt köszönhető, hogy sok tízezer ember aláírta ezt a petíciót, és hát több település, több polgármester be is kapcsolódott ebbe a folyamatba, úgyhogy erre hívlak titeket, hogy nézzétek meg ezt a videót, aztán gondolkodjunk közösen, hogy hogyan tudnánk tovább menni ebbe az ügyben. Itt vagyunk a Vértes szívében, 6 kilométerre a VKG telephelyétől, ami eleve 3 kilométer mélyen van az erdőben, és még attól 6 kilométerre azt az arcátlan és merész ötletet valósította meg ez a cég, hogy egy létező, működő, a tulajdoni lapján is védett Natura 2000-es terület, tájvédelmi körzet területén lévő bányatavat elpusztít, kiszivattyúzza a vizet, ledózarolja az élővilágot, és veszélyes és nem veszélyes hulladékból feltölteni kívánja a mélyületet. Ez az arcátlan, merész koncepció egyedülálló Magyarországon. Precedens értékű, hogy megengedhető, hogy egy kormányhivatal védett területen megemeljen B-szennyezettségi határértékhez képest egy magasabb szintet, magasabb szennyezési határértéket, amivel elismeri, hogy ez mégsem termék, mégsem talajjavító töltőanyag, hanem igenis veszélyes hulladék, mert különben miért kellett volna megemelni a határértéket? Terméknek át tudták minősítetni a veszélyes hulladékból előállított keveréket. Értitek? Tehát egy természetpusztítást, egy környezetszennyezést van képük kitáblázni, hogy tájsebb gyógyító ökológiai helyreállító program. Sziasztok, sok szeretettel köszöntünk titeket. Itt van mellettem Kárpáti Tímea, természetvédelmi szakmérnök, aki felkarolta, feltárta, a hatóságok elé vitte és országos szintre emelte a Cica-homok bányatónak az ügyét. Itt van mögöttem az a tábla, ami mutatja is, hogy mit terveztek itt, és arra kérlek, Timi, hogy mutasd be nekünk akár ezt a területet is, mi az, ami lezajlódott,
és mutasd meg nekem azt, hogy miért veszélyes a Vértesben, egy Natura 2000-es természetvédelmi területen ilyen szintű rekultivációt végezni, ilyen szinten belenyúlni a természetbe. Én nagyon örülök, hogy a Zsámbéki medencéből kerestél meg engem, mert 14 évvel ezelőtt én is Zsámbékon laktam. És ott is a természetvédelemért dolgoztam keményen. Úgyhogy üdvözítő, főleg annak tekintetében, hogy valóban onnét kapjátok a vizet, és nekünk nem terjedt már ki arra a régióra a figyelmünk, csak az itt környékbeli városoknál jártunk el, közgyűléseken tájékoztatót tartottam, és meggyőztem a település vezetéseket, hogy ők is álljanak az ügyünk mellé, és tényleg meghallgatva tudományos és jogi érveket, gondolkodás nélkül valamennyi település támogatta ezt a természetvédelmi munkát. Tehát tulajdonképpen itt nem csak mi rólunk van szó, arról a nagy közösségről, aki dolgozik ezért, hanem tulajdonképpen városok vezetések követeli, meg 14 szervezet, akik szintén átlátják. Láttam azt az oldaladon, hogy mennyire sokat dolgozol, osztasz meg egy csomó tartalmat arról, hogy mik zajlódtak itt, milyen méréseket végeztetek, akkreditált vizsgálatokkal, igaz, hogy jól emlékszem, amiket be is küldtél, és ugye bejelentést is tettél, és amikor megláttam azt, hogy igazából valóban élő, több mint 250 000 embernek az élő vizét szennyezheti be, vagy veszélyezteti az a folyamat, ami itt van, és ráadásul abba beletartozik a Zsámbéki medence is, meg Budajenő telki is, ahol jelen pillanatban lakom, akkor úgy döntöttem, hogy muszáj vagyok megszólítani téged, megkeresni téged, és valamilyen szinten akár videót csinálni, de hogy minél több embernek jusson ez el. És ezt az ügyet is addig fogom vinni, amíg célt nem érünk. Akkor induljunk is el, azt gondolom. Vezess minket. Úgy van, hogy van ez a telephely. Ide beérkeznek a veszélyes hulladékok az ország különböző részéről, azok, amikre nincs szükség. Látod, itt is frissen bekerítették, nehogy oda menjünk. Tehát az a lényeg, hogy az ország különböző részéről érkeznek a legdurvább veszélyes anyagok, és mellette szennyvíziszap, ipari szennyvíz, erőműipernye, és oldószerek, olajos cuccok, tehát minden, amivel az ipari üzemek nem tudnak már semmit kezdeni. És azt ide behozzák a természeti tájba, és itt az erdő mélyén ez a cég feldolgozás néven nagy prizmákba, földhalmokba deponálja, és ott 6 hónapig úgymond higítgatja különböző anyagokkal, amíg elég híg nem lesz, hogy ő adatolni tudja, hogy az már benne van a határértékben, amit megengedett neki a kormányhivatal, és innétől kezdve az már termék. Közben az a sok veszélyes anyag, amit idehoznak, ugyanúgy benne van, csak kicsit fel van hígítva az egész. És akkor ezt, ami itt készül, azt viszik ki termékgyanánt a Cicahomoki gyönyörű egykori bányató helyére, hogy úgymond talajjavító töltőanyagként feltöltsék a mélyületet, ahova 2 millió tonnányi mennyiséget, közel 2 millió tonna. Az felfoghatatlan, mert ezt így le kéne írnunk, majd én leírom ide, miközben hogy mert az emberek nem tudják, úgy nem tudják felfogni, mint amikor azt mondjuk, hogy 2500 milliárd forint. Igen. De tehát mennyi 2 millió tonna? Hát ez most egy nagy zolt szám, mert igazából pontosan mondom, akkor 1.750.000 tonna, de ki fogja mérni azt, hogy a hegybe mennyit raknak be, ameddig, tehát színültig kell nekik tölteni. És ugye várjál, és akkor nézd meg, ez a prizma. Tehát ezek a halmok, amik bevegyítik a méreganyagot. Aha. És ezt így, tehát különböző földhányások vannak, és akkor mindegyiknek megvan, hogy hát elvileg, hogy mennyi ideig állt, és akkor ami 6 hónapos elvileg az mehet. De mesélték az informátorok, hogy itt semmi nem működött szakszerűen. Itt akkor működött valami szakszerűen a ellenőrzés, de az is úgy jött, hogy a mintavevő és maga az Envirotis Holding Zrt-nek egy másik cége, szerűen egy olyan cég, már eleve a törvények, környezetvédelmi, természetvédelmi, hulladékgazdálkodási törvényekkel szembe menve engedélyt kaphatott egy ilyen érzékeny hidrogeológiai szeizmikus területen arra, hogy itt a legveszélyesebb anyagokat kezeljék. Ez nonsens önmagában. És akkor még elkövetett egy csomó balesetet, nagyon súlyosakat. Most detektáltuk a labor eredményekkel, hogy milyen súlyos a szennyezés, és ezek után még mindig ott tartott a hivatal, hogy csak ideiglenesen
ideiglenesen állítják le. És hogyha kármentesít, és ezt ő maga igazolja, hogy ő jól kármentesített, akkor tulajdonképpen folytathatja tovább a működését. Érted ezt? Tehát, hogy abszurd dolog. Ezek az IBC tartályok itt vannak szabadon, ami szintén teljesen a hulladékgazdálkodási szempontok szerint tarthatatlan. Egyrészt ugye, mert ezek műanyag IBC tartályok, amik az időjárás által hamarabb tönkre mehetnek, és ebben fluxáló olajat tartanak, ami már a kezelt feldolgozott olaj. Hoznak ide fáradt olajakat mindenféle ipari területről, és ők azt szűrik, egy kicsit hagyják ülepenni, és ami fennmarad, az kerül ezekbe a tartályokba, és akkor most képzeld el, hogy az a olajiszap vagy savgyanta, ami már tényleg a legdurvább rákkeltő és idegrendszerkárosító anyag, az mind kerül bele a földprizmákba, és megy ki a cicahomokra, meg a meddőkre. Tehát, hogy hiába ők csinálnak itt egy feldolgozást, az annak a maradéka ugyanúgy teljesen szükségtelenül itt a természeti tájat terheli, és veszélyezteti az ivóvízbázis, meg a felszíni, meg felszín alatti vizeket. Na most ezekben olyan aromás szénhidrogének vannak, olyan rákeltő nehézfémek, amik soha az életben nem fognak elbomlani, azért is az a nevük, hogy nehézfém, mert az örökké megmarad. És ezek feldúsulva, ezekben a úgymond olajiszapokban, amik a reciklálás után marad, az töményen hordozza ezeket az anyagokat, és hát ezeket nem tudják, hogy mondjam, ilyen módon, semmilyen technológiával semlegesíteni, hanem egyszerűen csak bekeverik a talajba. Igen. Na most figyelj csak ide, itt van ez a tartály, és ebből te napokon keresztül, meg azokból, itt ezekből, ilyen veszélyes kamion most a nagynyomású mosóval meg takarították napokon keresztül, fogalmunk nincs, mi valószínűleg ezekbe is belefolyt az olaj, meg ez is nézd egy ilyen tartály, föld alatti tartály, ebbe is itt kínlódtak. Tehát ugye itt olyan barbár állapotok vannak, miközben a legsúlyosabb szennyező anyagokkal dolgoznak, hogy ilyet nyugaton az életben nem lehet látni, legalábbis se Szlovéniában, se Ausztriában, se Lengyelországban, se Németországban. Az, hogy kasztos területen egy veszélyes hulladék feldolgozó dolgozon így, és ráadásul így, hát ez teljesen nonsens. Valamikor itt át lehetett jönni, egy-két hónappal ezelőtt itt át lehetett járni, mert itt lehet elmenni a Dobai-tóhoz, ami mögöttünk van közvetlenül, ahol a földrengés kapcsán beszakadt a talaj 130 méter hosszan, 20 méter mélyen. Tehát ha effektíve ez itt történik meg, akkor hát az tragédia. A biológikai teleprész mellett megyünk a mérőkutat felé, és kutya büdös van. Tehát kár, hogy nem hoztam valami maszkot vagy orcsipet, mert nehéz elviselni, meg irritál. Tehát tényleg az van, hogy folyik a taknya. És úgy képzeld el, hogy ez itt Natura 2000-es hely, ahol állunk. Brutális. Natura 2000-es, az azt jelenti, hogy eleve természetvédelmi terület. Nemzetközi természetvédelmi védelem alatt áll, fokozott madárvédelmi és természetmegőrzési hely. Én foglak kérdezni egyébként arról, hogy milyen megoldásokat látsz, de még most csak menjünk végig a telephelyeken. Mert hogy tudom, tenni kell valahol. sokaknak ugye ez merül fel a kérdés, jó, de hát hova tegyük? Igen, stb. De attól még ez nem normális, hogy ez így van. Ráadásul megyünk. Azt is mondtad, hogy kerestél precedenst Európában, hogy karsztüzek fölött hogy igen, sehogy nem csinálják. Nem szabad csinálni, tilos. Vigyázz, nehogy megcsapjalak. Okay. Tehát 2017-ben volt egy akkora ökológiai baleset, majd elmegyünk a Pénzes patakhoz, és látni fogjuk, hogy effektíve a Pénzes patakig leszennyeződött a talaj, és maga a Pénzes patak vize is, olyannyira, hogy azt írt elő a kormányhivatal, hogy a patakot szivattyúzzák ki. Wow. Tehát nem tudom, hogy lehet egy patakot kiszivattyúzni, ami egyik tóból folyik át az égeresítóba, a másik tóba, de ezt kellett, majd ki kellett bélelni egy új medret, hogy a talaj nehogy a vizet az szennyezze. Tudni kell azt, hogy az egész Vértesben a nyugati Vértes, az északnyugati Vértes a legfajgazdagabb rész. Miért? Mert ez vízben gazdag hely, és ezért rendkívül sok a vad. Itt buján nőnek a fák, a bokrok, a lágyszárú növények, szóval ez tényleg egy ideális világ, még ebben a száraz klimatikus viszonyban is. És ezért szörnyű, megengedhetetlen, hogy itt bármilyen hulladékkezelés folyjon, hiszen itt Gombában és vadászok által kedvelt vadakban gazdag terület, de itt nem javaslom, hogy innen származó gombát vagy vadat egyenek az emberek. A gombáról kifejezetten lehet tudni, igaz, hogy ő gyűjti össze a szennyezést. Akkumulálja a nehézfémeket, illetve minden szennyezést. Pontosan. Ide látod, hogy milyen távol van, itt is egy autó, milyen távol van a telephely. Na most képzeld el, hogy a telephelyről a 2017-es szennyezésük idáig leszivárgott, és innét aztán az évek során szivárog tovább. Az is nonsens, hogy pár száz méterre a folyó vagy a pataktól mertek engedni ilyen telephelyet építeni, nem? Hát pontosan, na most nézzük meg közelebbről, hogy létezik ilyen, hogy annyira elszennyezték a patakot, hogy arra kényszerítették a telepet, hogy szivattyúzzák ki a Dobai-tóból haladó, Égeresi tó felé folyó patakot, azért,
hogy nehogy, és ez egy új meder, nehogy a szennyezett talaj bejusson a vízbe. Mi pedig februárban egy akkreditált, tehát teljesen hivatalos és jogszerű mintavételt, és horrorisztikus eredményeket kaptunk. Tehát 2017 óta 10 éves utánkövetést írt elő a kormányhivatal. De egyébként miért került lejelentésre? Mert a horgászok észrevették. Ha a horgászok nem veszik észre. De hogy a halak elkezdtek pusztulni? Vagy? Észrevették, hogy igen, jelentették, és akkor már megint nem titkolhatta el a cég. És képzeld el, hogy olyan És miket mértek? nagyon magas benzol, toluol és mindenféle ilyen anyagokat mértek, nehézfémeket, mi pedig naftalint mértünk, naftalint ők is 117-szeres a megengedett. A Natura 2000-es tájvédelmi körzetben. És ez a naftalin az egyik legdurvább, legveszélyesebb. Ez is idegrendszerkárosító, ugyanúgy rákkeltő, minden borzalom, és maga az élő világot, maga az olaj, mint tudjuk, hogy elveszi az élet lehetőséget. Tehát a mikrobális élőlényektől kezdve a halakig, a kétéltűikig, ezek mind olyan... Pusztítják. Hú, nézd meg, milyen fekete alatta. Oda nézzél. Ez tiszta szénhidrogén. Aztán ezt közelebbről fölveszem. Ezt az olajos. Tehát, hogy itt az egész egy ilyen olajfolyam. Meg a szarvas nyomok. És ezt isszák. Igen. És ugyanígy a csurgalékvizet is. Na hát itt vannak a vadállatoknak a nyomai, és itt van az a... Isszák ezt az olajos iszapos vizet. És ez nekik ozmotikus stresszt okoz. Szomjasabbak lesznek, mint voltak. És ugyanúgy máj és vesebetegek lesznek. De büdös is az egész, tehát, hogy... Hát főleg, hogyha megpiszkálod a talajt, gondold el, hogy magán a meddő csurgalékvizében, ahol 62 000 mikrosiemens per centimétert mértünk, 584-szeres a megengedett pocsolya értékénél. Hogy akkor ezek az állatok minek vannak kitéve? És ez 15 évig így ment, és ha mi nem jövünk a megfigyelő vértestőrző közösséggel, nem zavarjuk őket, nem tiltakozunk ellenük, nem adjuk le a rengeteg szakanyagot, akkor ezek ugyanúgy csinálják tovább. Az a szomorú, hogy nem mi előlünk kéne védeni ezt a telephelyet, hanem az átláthatóság nevében, mivel hogy a környezetvédelem az fokozottan közérdekű dolog, és ezt a jogszabályok előírják. Innétől kezdve kötelesség. Pontosan. Nem csak a vezetőknek, meg azoknak a létesítményeknek vagy vállalatoknak, igen, hanem ez még magánembereknek is, aki tudomást szerez róla, ha jól tudom, igen, lehet névtelen bejelentést is tenni. Pontosan, tehát ugye az alkotmány alaptörvénye P cikkelye előírja, hogy alkotmányos kötelessége mind az államnak, mint minden embernek a természeti erőforrások védelme, úgy mint talaj, őshonos állatok, növények, ivóvízbázis, vizek, tehát ez kötelessége lenne minden embernek. Aha. Igen? Igen. Na, ezt olaj. Teljesen jól látható, kiült rá az olaj. Nem elegyítették jól el, és sajnos itt látszik az olaj. Méghozzá ez a savgyanta iszap, úgyhogy tagadhatatlan. Tehát az, hogy és utána gondold el, erre ráfolyik a csapadék befolyik ide. De nézd csak itt is, ahogy a markológép dolgozott, lehet látni, hogy a föld hol van átítatva olajjal, látod? Pontosan. Ott. Nagyon jó meglátás, tényleg ez nem látszik jól telefonon sajnos, de tényleg. Csinálok olyan fotót majd neked, vagy videót, amit látszódni fog. Ó, basszus. Hát az a baj, hogy most vagy ők nem fogják fel, tehát a telepvezetőnek nincs hozzá agya, pedig az okos a minimális, ember. ahol nincsen szennyezés. Tehetetlen legyen itt egy hulladék lerakót létesíteni, bárminek is nevezzük, terméknek nevezzük, mert most gondold el, ha alul állítólag ott az a vízzáró réteg, amit leraktak. Közben fölülről töltődik állandóan karcízzel, és belefolyik ebbe a medencébe, ami nem engedi ki, és kilugozza az összes veszélyes anyagot, és feldúsul a vízbe, nem tud hova menni, mert ugye mindenhol védelem van, amit nem hiszünk, mert tuti, hogy elszivárog. De akkor, tehát hogy nem lehet megúszni, hogy az a szennyezett vízes prutyi, az ne kezdjen el a környezetben szép lassan idővel, akárha csak akkor, amikor megtelítődik, ne kezdjen itt szétáradni. És itt a büdös életben nem fog olyan élet visszavarázsolódni, mint annak előtte volt, mert ne felejtsük el, hogy veszélyes hulladékkal kevert hulladékkal lesz feltöltve. Tehát, hogy egy vizes élőhelyen, ahol erdei szankófürdőt, amelyiknek tényleg ez az élettere volt, ahol sekély vizek is voltak benne, és azt kellett látnom, amikor bejutottam, hogy ott a nejlonfólián a szerencsétlen ott egy kis pocsolyában próbált az ő élőhelyén fürdeni, amit elszennyeztek. És az ilyen radikális veszélyes anyagokat ne higítgassák, hanem próbálják meg ezeket olyan tározókba tárolni, ahol nem bekeverik, és ezt nevezik ők hulladékfeldolgozásnak, hanem ahol különböző más vegyi anyagokkal próbálják tározókban valahogy csökkenteni annak a veszélyes anyagát, de mint mondom, nehézfémeknek nem lehet csökkenteni. Nincs olyan eljárás ma Magyarországon, meg sehol, ahol a nehézfémeket meg tudnák szüntetni.
Ugye rombolni baromi könnyű, és hogy a tarvágások, meg a mezőgazdaság, a nagyüzemi mezőgazdaság, ezek óriási mélyszántások, ezek is nagyon nagy károkat okoznak, a vegyszerezés. De itt olyan dolgokról van szó, amik szemmel nehezen láthatóak. Tehát, hogy ez a kemikáliák, amiket azt mondjuk, hogy akár rákeltőek, akár nehézfémek, különböző vegyszerek, magzatkárosító anyagok, de ezeket nem fogjuk tudni mérni, és amikor azt mondjuk, hogy hát miért 10 helyen, és hogy nem talált semmit, hát jó, miért mondjuk 5 dologra, vagy 10 dologra, 10 helyen, mondta te is, hogy nagyon drága. Hát ha mindenhol tudnánk mérni, akkor sokkal többet tudnánk mérni, még pontosabb adatokat tudnánk mondani, de így is nagyon sokat mértetek ahhoz, hogy ez elég legyen azoknak, akik mondjuk a tudományosság alapját kérik számon, a racionalitást, az objektivitást, higgyétek el, ez megvan. Tehát, hogy itt nem ezen múlik már ez a dolog. Itt azért tehették ezt meg, mert valóban nem szemmel látható a szennyezés. Látszólag tényleg talajnak néz ki az a valami, és a felelősség és illetve a következmény az jóval később jelenik meg tényszerűen, és addigra ki tudja, hol lesznek ezek a cégek, hogy mi lesz vele, illaberek, nádakerek, a felelősek eltűnnek, hiszen itt magántőke alapok vannak. Jó, hát nagyon szépen köszönöm, hogy elhoztál, és gondolom már mondtad is, hogy nem én vagyok az első, mert nagyon sok embert hoztad és mutattál meg nekik, úgyhogy óriási köszönettel tartozunk, úgy gondolom neked, és nagyon hálásak vagyunk azért, hogy ezt a tüzet, amit itt hallhatunk a hangodban is, meg amit hogy bemutattad nekünk ezt a területet, én úgy gondolom, hogy erre szükség van, és lehet, hogy sokakban ez a düh meg a haragnak az energiája az ijesztő lehet, de én szerintem ahhoz, hogy tudjunk tenni, ezt valahogy cselekedeté kell áttranszformálni, és ha valaki rámer nézni tényleg arra, hogy az ő ivóvíze, vagy az ismerősének a ivóvíze veszélybe lehet, vagy a gyerekeinkre gondolunk, vagy azt mondod, hogy ez lehet, hogy csak 10 év múlva, vagy 30 vagy 50 év múlva fog, hát tükörbe tudnánk nézni, azt gondolom, hogy pont ezáltal, hogy cselekedeté átalakítjuk, így tud jó mederbe menni ez az energia, és nem elfolytani kell ezt a indulatot, hanem akkor becsatornázni valami pozitívabb dologba, edukálni magunkat és tenni valamit azért, hogy jobb legyen. Igen, és nagyon jól mondod, de ha megnézzük, itt nem csak rólunk van szó, hanem ahogy mondod, a vadon élő lényekről is, amelyek viszont meg már közvetlenül most is szennyeződnek. És én arra gondolok, engem az motivál a legjobban, nem a 219/2004-es kormányrendelet, ami pontosan ezt írja elő, hogy a felszín alatti vizek esetében mindenképp az elővigyázatosság, a megelőzés a prioritás, nem pedig az utókövetés. Sziasztok, megérkeztem Tatabányára a 16/A vízaknához. Ugye Kárpáti Tíme a természetvédelmi szakmérnökkel találkoztam, és mutatta meg a Vértes Natura 2000-es természetvédelmi területen, hogy milyen folyamatok zajlódnak, rekultiváció, talajgyógyítás, természetgyógyítás címszó alatt, hogyan töltik fel ott a régi bányatónak a medrét, úgyhogy azt kiszivattyúzták, az ottani növényeket és állati fajokat, azt az ökoszisztémát ugye tönkretették, ami önmagától gyógyult már be ugye az elmúlt évtizedek alatt. És hogy miért fontos ez, mert alatta karsztréteg, karsztvíz van, és ennek a karsztvíznek a vízének az elosztó központja, az egyik elosztó központja az itt van mögöttem, és több mint 250 000 embernek az ivóvize innen megy, onnan kapjuk, onnan nyerjük, és ez azt jelenti, hogy ebbe a Zsámbéki medencé is beletartozik, meg ezt a listát majd mindjárt ide beteszem, és beletartozik Budajenő telki is, ahol mi lakunk, és hát nagyon érdekes, hogy ugye ennek a veszélye, ez mennyire mozgatja az embereket. Nyilván aki látta, vagy megnézi a videót, amit a Tímával készítettünk, az sokkal mélyebben bele tud ebbe nézni. Ezt csak azért jöttem el ide, és azért csinálom ezt a videót, hogy lássátok, hogy egy kicsit közelebb kerüljön, megfoghatóbb legyen az, hogy otthon megnyitjuk a csapot, és jön a víz, és abból tudunk fürödni, meg tudunk levest főzni, és ugye tudjuk azt, hogy lágyítani kell, mert hogy nagyon kemény a víz. Hát ez azért van, mert innen van, itt vannak olyan karsztrétegek, ahol ez szűrődik, és ettől lesz kemény, hogy kioldódnak bele ásványi anyagok, de hogy ne szennyeződjön el, az ugye mindannyiunknak az érdeke, és ez került most veszélybe, erről beszélgettem a Tímával. És akkor itt, hogyha a háttérben mondom, hogy mit láthattok, ugye belépni tilos, Észak-Dunántúli Vízmű ZRT, víztermelő bányaüzem 16/A akna. Sziasztok! Most pedig itt vagyunk már Budajenő telki határán, ugye azt látjuk, hogy Észak-Dunántúli Vízmű ZRT, Buda környéki vízmű üzem, telki Budajenő út úti medence. Láthatjátok, ott van ugye a Budajenő tábla, a másik oldalt van majd oda is átugrok, áthoppanálok. És meg is érkeztünk ide a másik oldalra, és hát látjátok, itt ugye szintén kék kerítéssel Észak-Dunántúli Vízmű ZRT, Buda környéki vízüzem, telki Rozmaring utca átemelő, hogyha Rozmaring utcába sétáltak, akkor már, vagy autóval jöttök, akkor biztos nagyon sokszor láttátok. Szóval ami Vértesben a karsztvíz rétegből átmegy Tatabányára a 16/A útba, onnan megérkezik ide, és innen van elosztva, és amit otthon iszunk, fürdünk, zuhanyzunk, eszünk levest ebből a vízből, az ugye az innen jön. Tehát, hogy ezért nagyon fontos én szerintem, hogy tudatosak legyünk ez ügyben, lássuk át a dolgot. Ezzel nem tudjuk pontosan, hogy mi történt a Vértesben, milyen anyagok juthattak ki, de azt tudjuk, hogy a mi ivóvízünk fölötti rétegek vannak veszélyeztetve, és hogyha onnan beleszűrődne az alatta lévő karsztvízbe ezek a méreganyagok, akkor bizony egy idő után, lehet, hogy évek, lehet, hogy évtized, de egy idő után megjelenik az itteni ivóvízbe. Ezt nyilván folyamatosan monitorozzák és mérik, csak hát attól függetlenül nem is feltétlenül azért fontos nekünk kiállni ezért a dologig, hogy nehogy mi megmérgeződjünk, mert hogyha tényleg óriási mérgezés lenne és kimérnék, akkor nagy valószínűséggel szólnának és nem ihatnánk ezt a vizet. Olyan
tervek is vannak, hogy megnéztek, hogy akkor mi honnan kapnánk az ivóvizet, hogyha nem innen, mert biztos meg lehetne oldani, csak hogy nem ez a jó hozzáállás szerintem, hogy jó, hogy megoldják azok, akik erre figyelnek, hanem hogyha ott van egy fantasztikus minőségű ivóvíz, akkor valahogy azt meg kéne becsülnünk, és mi úgymond civilek, akik aktívak és a természetet szeretik, meg a saját egészségüket is, azok felléphetünk. Tehát azok a demonstrációk, amikor zajlottak a Kárpáti Tímeának a vezetésével, az a 12 falu, meg nagyon sok szervezet, meg polgármesterek, meg egyesületek, akik ebbe részt vettek és odaálltak az ügy mellé, ők is csak gyakorolták a jogaikat, és kiálltak az mellett, hogy ez ne történjen meg. És arra gondoltam, hogy ezt nekünk is fontos, hogy tudatosítsuk. Én kevés olyan budajáni és telki lakossal találkoztam, aki tudott volna erről az eseményről, erről az incidensről, meg az egész dologról, ami ott zajlódott, és ugye még ez nincs lezáródva, tehát azt tudni kell erről az egész történésről, hogy novemberben megállt a beszállítás, viszont 45 000 tonna valami kikerült oda, és a mérések meg aggasztóak, amik ott a környéken voltak, akár a Pénzespatakban, és különböző természetvédelmi szervezetek is mérték, sőt, ugye maga a cég is elismerte és próbált kármentesíteni. Tehát nem annyira biztatóak a jelek, hogy teljesen megnyugodjunk, hanem én azt látom inkább, hogy ott tartunk, hogy ebből lehet egy nagyon jó precedens, egy nagyon jó példa, ha sikerül az egész ügyet végigvinni, megvédeni ezt a természeti kincset, és azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó dolog lehet, de ahhoz oda kell tenni azokat az energiákat, és hogy erre hívlak is titeket, hogyha valaki ehhez szeretne csatlakozni, vagy össze is ülhetünk, egy eseményt szervezhetünk erre, hogy mi mit tudunk tenni, ki is látogathatunk együtt a Vértesbe, és valahogy kinyilváníthatjuk azt, hogy mi is az ügy mellett állunk, az mellett állunk, hogy minden jogszerűen menjen, és a lehető legkisebb veszéllyel zajlódjanak a dolgok. Az ivóvízunk miatt is, de azt gondolom, hogy a természet miatt, a természetvédelem, meg az ottani természetökológiai rendszer miatt is, azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos feladatunk és felelősségünk. Ha már onnan kaptuk ugye az élethez szükséges ivóvizet, én azt gondolom, hogy ez egy fontos dolog. 3 éve még ilyen volt az úgynevezett cicahomok bányató a Vértesben, Pusztavám közelében. Az egykori bányahasadékot csapadék és talajvíz töltötte fel, egy kis tengerszem alakult ki az egykori tájsebb helyén. Most így néz ki. A területnek a nevével ellentétben nincs sok köze a cicákhoz, a környezetszennyezéshez viszont annál inkább, állítják a helyiek.